hála Istennek, amiatt amit csináltam az életemben kaptam képességeket, nem előtte hanem azóta olyan különleges képességeket ami bolygószinten mondjuk ebben a csokorban amit megkaptam képességeket ez totál egyedülálló bolygószinten, és ezeket a képességeket használom, tehát használom. Például olyan képesség, hogy mit tudom én, megfogalmazódik előadás közben egy kérdés benned, és akkor valamilyen módon ezt úgy érzékelem, hogy nekem arról kell beszélni pont ami kérdés megfogalmazódott benned. Vagy olyan képesség, hogy mit tudom én, előadás közben olyan dolgokat tudok tanácsként adni, vagy képzés részeként nyújtani, ami számomra is új, de úgy új, hogy előtte még nem beszéltem róla sose, érted? Vagy olyan képesség, hogy meg tudom kérdezni azt, hogy, és meg tudom kapni rá a választ, hogy mondjuk mi volt veled a múltban, vagy mi volt mondjuk egy néppel a múltban, vagy mi lesz veled a jövőben, vagy mi lesz a néppel a jövőben, érted? Ilyeneket. Vagy föl tudok tenni olyan kérdést amire megkapom a választ, hogy mit tudom én nem tudom a választ, te fölteszel egy kérdést mert ebben a válasszal nem találkoztam, és akkor mondjuk pár percen belül megkapom a választ. De ezt kaptam, ezeket a képességek, vagy például olyan képesség, hogy mit tudom én, tanulmányozok egy anyagot, mindegy, hogy videó vagy írásos anyag, és ha érthetetlen, tehát az emberek, a nagy tömegek számára érthetetlen a kifejezés módja, nem a nyelv, a kifejezés mód, akkor én át tudom fordítani érthetővé, érted? Vagy például megint maradok ennél, hogy tanulmányozok egy dolgot, mondjuk egy videót vagy egy írásos anyagot, és akkor közben megkapom azokat a válaszokat, hogy ez igaz, ez meg hazugság, érted? És akkor haladok az anyagban és kapom a válaszokat, hogy ez hazugság, ez meg igaz. Akkor ugye van olyan képesség, hogy ha valamit meg akarok beszélni, olyan, lehet hogy furcsa lesz amit mondok, sokkal magasabb rendű, felsőbb rendű lénnyel valamit meg akarok beszélni, akkor még akár párbeszéd formájában is meg tudom beszélni, érted? Tehát rendes párbeszéd formájában. Tehát olyan dolgok ami nem igazán szoktak emberek rendelkezni, jó? De ezeket a képességeket mind kaptam, ez nem volt, ezt kaptam, érted? És főleg tudod mikor kaptam? A legtöbbet itt ebben a 14 évben, az utóbbi 14 évben. Szóval lényeg az, hogy van például olyan képességem is, hogy ha valaki akadályoz minket, akkor hogy ne tudjon akadályozni. Nekem még nem is kell tudnom azt, hogy valaki akadályozni akar. És akkor elrendezik azt, hogy ne tudjon akadályozni. Jó? Ha tudom, akkor ebből a szempontból hasonló a helyzet. Akkor
elrendezik, hogy ne akadályozzon minket. Jó, tehát lényeg az, hogy elég érdekes dolgok ezek, de hát ez van. Szóval itt van 10 terület. Egyetértesz azzal, hogy ezzel a 10 területtel mindenkinek kéne boldogulni? És ugye én most megnézed ezeket a képességeket, amit itt a képességekről beszéltem, ezt innen kaptam. Tehát ez a terület talán nem annyira lebecsülendő. Oké? Tehát ha valaki ezt a területet azt mondja, jó, hát ezek fontosak, de ez a 10, ez kit érdekel? Hát csupán csak annyi, hogy az összes imént említett képességeimet innen kaptam, jó? Ennyi. Tehát talán akkor nem kellene lebecsülni ezt a 10. területet, jó? Senkinek. És talán lehet, hogy hinni kéne benne, nem? Ebbe is, nem csak a többiben, mert az ugye kézzelfogható, hát önmagad az kézzelfogható vagy, párod is kézzelfogható, nem? A szüleid is, a gyereked is, a más emberek is kézzelfoghatók, a pénzed is kézzelfogható, a munkád is kézzelfogható, a környezeted is kézzelfogható, a hatóságok is kézzelfoghatók, bár csak ne legyen hatóságok kézzelfoghatóak, érted? Azért, mert ez nem kézzelfogható, nem hiszel benne, erre régen hogy példáloztam? A levegő se kézzelfogható, mégis létezik, nem? Tudod miért? Mert tanultad, nem? Ha nem tanultad volna, akkor most nem tudnád, hogy létezik olyan, hogy levegő, hanem természetes dolog lenne, hogy lélegzel, érted? Hát az se kézzelfogható, próbáld már megfogni a levegőt, vagy akár a szelet, a légmozgást, ugye a légmozgással érzékelhető a levegő, de hát azt is próbáld már megfogni, nem tudod. Hát van egy csomó dolog, ami nem kézzelfogható, ugye vannak ilyen mendemondák, hogy mit tudom, lapos a föld, akkor mit tudom, az égbolt az oda van kivetítve, meg ilyen hülyeségek, érted? Hát ha nem tanultál volna ezekről a dolgokról, akkor simán el lehetne, hogy higgyed, nem? Akkor simán elhinnéd, hogy tényleg lehet, hogy csak kivetített, meg lehet, hogy lapos is a föld, nem? Oké, tehát azért vélekedsz bizonyos dolgokról, mert azt tanultad meg. Ha akarsz képességeket, legyél kiváló ember, ne átlag, az átlag ember nem kap képességeket, legyél kiváló, ilyen egyszerű. Oké? Tehát először legyél az átlagból jó, utána meg legyél kiváló. Sajnos a bolygón kevés a kiváló ember, kevés. És mi a kiválóság alapja? Megnézzük. Hopp, már túl is haladtam, itt van. Ez a kiválóság alapja, etika. Oké? Tehát hogy egy ember mennyire etikus,